Kiváló szél, benne változatos futamok és felejthetetlen parti kényeztetés. Nagyjából így lehetne összerakni a Túravitorlás Sportklub legszebb hagyományaiból összerakott 2018-as pünkösdi regattát. Nekünk nagyon korán van mindig ez a verseny, most is majd a Bankár Kupán fog a hajó először versenyezni június 2-án. Viszont van egy csapat, akit edzek már évek óta, és most ők vásárolták ezt a szép hajót, és a munka közösen folyik tovább, úgyhogy nagy öröm nekem, hogy itt lehetek a pünkösdi regattán, és végre versenyezhetek is. Nagyon elégedettek vagyunk, jó szél volt, az elején egy kicsit frissebb volt. Tudtuk azt csinálni, amit szerettünk volna, volt egy elképzelésünk, egy jó rajttal, egy jó oldalválasztással, és hát úgy érzem, hogy sikerült. Ma másodikak lettünk ebbe a futamba, tegnap harmadikak, néha előre tudunk kerülni, ami kicsit leáll a szél, akkor ott tudunk maradni tovább, ha ránk frissül, akkor azért a nagyobb hajók elmennek. Próbálunk jó széltaktikát választani, és mondom, elégedett vagyok, mert azt gondolom, hogy ez a maximum, amit ki tudunk hozni. Hát én úgy gondolom, hogy elég jól teljesítettünk, ugye első nap második helyen végeztünk, a mai napot behúztuk, úgyhogy én azt mondhatjuk, hogy elégedett vagyok. Mondjuk a tegnapi nap ugye az nagyon szoros volt a vége, gyakorlatilag egy 50 méterrel előttünk jöttek be a kajziék, úgyhogy végére volt egy kis izgalom, de voltak kisebb nehézségeink is, elég nehéz szél volt tegnap. Gyakorlatilag ilyen 3 és 15 csomó között váltakozott a szélerő, meg az iránya is elég nagyokat lengett. Úgyhogy kicsit küzdöttünk itt a félszéles szakaszba tegnap. Tanulságokat ebből levonjuk, de mindent összevéve úgy gondolom, hogy jól teljesítettünk. Határozottan izgalmas verseny volt, én is azt látom, hogy kezd kiegyenlítődni a mezőny. Ugye mi gyenge szélben próbálunk borsot törni a többiek oldalá, orra alá, ők pedig erős szélben ügyesebbek. Ma minden volt, teljesen kiegyenlített küzdelem volt. Az első nap egy győzelem, a második nap pedig egy kevésbé jó helyezés az, ami mögöttünk van. Mi vagyunk az egyik fő szponzora az egyik futamnak, és persze meg kihasználjuk az alkalmat arra, hogy bemutathassuk a vadonatúj sorozatunkat, a 348-asat és a 388-asat is. Mi egy teljes amatőr csapattal versenyeztünk, nem vagyunk összeszokva, most kezdjük a hajót megtanulni, a hajót kiismerni. Ez a hajó egy olyan választás volt, ami egyszer egy szabadidőt is kiszolgál, a Hanze 315-ös, és próbáltuk egy picikét átfaragni arra, hogy itt a Balatonon, a szabadidős versenyeken, mind a pünkösdi regattán, meg a kék szalagon el tudjunk indulni, és erre úgy érzem, hogy kiváló választás volt.